Tisztelt Püpenk igazgató úr, tisztelt miniszter úr, tisztelt igazgató urak, kedves vendégeink! Tisztelettel és szeretettel köszöntjük Önöket dr. Gregor Püpenk Embertelen jogok című könyvének magyar bemutatóján, mely az MCC Press és az Alapjogokért Központ közös gondozásában jelenhetett meg hazánkban. A rendezvény kezdetén felkérem Szalai Zoltánt, a Matthias Corvinus Kollégium főigazgatóját, tartsa meg köszöntőjét. Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nagy öröm számunkra, hogy Gregor Püpenk ismét Budapestre érkezett, és ismét az MCC-ben köszönhetjük és találkozhatunk vele. Ha egy ilyen kis személyes élménnyel kezdhetem, 2017-ben járt tanár úr először nálunk az intézményben, és akkor tartott egy kiváló előadást arról, hogy hogyan alakult át az emberi jogok felfogása a II. Világháború óta, hogyan fejlődött, visszafejlődött, ez milyen hatással volt az európai politikára, illetve hogy adott esetben politikailag milyen fegyverré váltak az emberi jogok. És számomra ez akkor egy nagyon szemfelnyitó előadás volt, egy szemfelnyitó gondolatokat tartalmazott, és nagyon örültünk, hogy egy másik kiváló barátunkkal, az Alapjogokért Központtal és Szántó Miklóssal arra az elhatározásra jutottunk, hogy egy ilyen könyvet ki kell adni. És azt gondolom, hogy ez az a könyv, amelyet nem csak jogtudósok és jogászok, hanem az érdeklődő közönség, mindenki, aki a politika, a közélet, a közvélemény alakulása, az Európai Unió, az Európai Uniónak a különböző döntéshozatali mechanizmusai és az abban használt eszközök érdekelnek, ezt nagy örömmel fogja forgatni. Röviden szeretném bemutatni vendégünket, aki az Európai Jogi és Igazságügyi Központnak az igazgatója, amely, ha még egy ilyet elmondhatok, én azt gondolom, egy nagyon kiváló intézmény. Egy valódi civil szervezetként dolgoznak, segítenek magánszemélyeknek, szervezeteknek, intézményeknek, sőt államoknak is, hogy azokat a fajta hátrányokat, amiket érték őket, ezeket jogi úton hogyan tudják helyre tenni, milyen fórumokon, milyen módszerekkel, és hogyan lehet valakinek kiállnia az igazáért. Doktori értekezését a bioetikai normák témájában írta, és PhD fokozatot szerzett 2009-ben. 2016-ban kinevezték az EBESZ vallás és meggyőződés szabadsággal foglalkozó szakértői testületének tagjává. 2000 óta rendszeresen dolgozik a Szentszéket képviselő szakértőként az Európai Tanács bizottságaiban, jelenleg az Emberi Jogok Európai Egyezménye rendszere szakértői bizottságban, az Emberi Jogi Irányító Bizottságban. 2003 és 2012 között emberi jogi, nemzetközi és alkotmányjogból tartott előadást a Strasbourgi és a Mulhouse Egyetemen. Több más neves intézménynek, think tanknek és jogi karnak is a rendszeres előadója, úgyhogy nagyon köszönjük, hogy tanár úr elfogadta a felkérésünket. Nagyon örülünk, hogy az Alapjogokért Központtal kiadhattuk ezt a könyvet. Mindenkit bátorítanék, hogy az MCC Press bővülő kiadvány skálájáról válasszon karácsonyra minél több könyvet szeretteinek, ezzel azt gondolom, hogy nem lehet mellé fogni, és nagyon örülünk annak is, hogy olyan kiváló szakértők jöttek el a mai könyvbemutatóra és kerekasztal beszélgetésre, mint korábbi igazságügyi miniszter, jelenleg pedig Európa parlamenti képviselő Trócsányi László professzor úr, valamint az Alapjogokért Központ stratégiai igazgatója Kovács István, és azt gondolom, hogy ez egy érdekes beszélgetés lesz, arról pedig Rodrigo Ballester, az MCC Európa Tanulmányok műhelyének vezetője fog gondoskodni. Aki ismeri őt, az tudja, hogy nem bővelkedni fogunk a provokatív kérdésekben és az érdekes témákban. A vendégeink pedig, különösen Püpenk tanár úr, biztosíték arra, hogy olyan válaszok fognak érkezni, amelyek további gondolatokat fognak inspirálni önökben. Nagyon köszönöm, hogy eljöttek, és mindenkinek jó szórakozást kívánok! Köszönjük szépen! Főigazgató úr köszöntője után felkérem Szántó Miklóst, az Alapjogokért Központ igazgatóját, hogy szintén tartsa meg köszöntőjét. Köszönöm szépen, én is tisztelettel köszöntök mindenkit, miniszter urat, Püpenk professzor urat, a kedves vendégeket, az MCC-nek a vezetőit és munkatársait. Köszönjük szépen úgy az MCC Pressnek, mint az egész MCC családnak, hogy lehetővé tették ezt a mai alkalmat, illetve magának a könyvnek a kiadását is. Azért tartom nagyon fontosnak
ezt a könyvet? Mert az Alapjogokért Központ is nagyon régóta foglalkozik azzal a jelenséggel, amivel ez a könyv is, amit mi emberi jogi fundamentalizmusnak nevezünk. Ez lényegében azt jelenti, ez a liberális, progresszív, neomarxista liberális gondolat, minden egyes emberi vágyból, minden egyes emberi késztetésből jogot lehet és jogot kell formálni, és ezáltal kikényszeríthetővé tenni a különböző vágyakat a többiekkel, a társadalommal, és nem utolsó sorban az állammal szemben. És amikor találkoztunk Püpping professzor úr könyvével, akkor lényegében ennek a gondolatnak a kritikáját olvashattuk, azt a konzervatív kritikáját, amelyet az Alapjogokért Központ is nagyon sokszor megfogalmaz. A könyv nagyon plastikusan világít rá arra a különös házasságra, amit a nemzetközi, liberális, kulturális imperializmus és az emberi jogi fundamentalizmus kötött. Tény, hogy ezeket a liberális újbeszélnek, meg új gondolkodásnak a laikus papjait, hírvivőit, politikusokról van szó, elemzőkről van szó, újságírókról, gondolkodókról, jogászokról. A gondviselés nagyon élénk képzelőerővel áldotta meg, elég, hogyha csak a gender ideológiára gondolunk, arra, hogy nem pusztán arról van szó az emberi jogok nevében, a korlátlan emberi jogok nevében, hogy a férfi és női nem, az csereszabatos, hanem arról is, hogy aki amilyen módon identifikálja magát éppen aznap reggel, azt a nemet kell elfogadni, nem pusztán tolerálni, de kvázi normává emelni, így lesz létjogosultsága az olyan kategóriáknak, mint a non-bináris agender, vagy az aszexuális genderfluid, ezek hivatalos genderek, hivatalos társadalmi nemek az emberi jogok nevében. Arra is nagyon jól rávilágít szerintem a könyv, hogy jól tükrözi azt a képletet, inkább így mondom, amelyet ez az előbb említett különös házasság folytat hadviselésként úgy az egyes ember, mint pedig az állam, az államok ellen. Egyidejűleg próbálják ezeket az entitásokat, akár az egyénekről van szó, akár az államról, felülről és alulról dezintegrálni. Hogyha megnézzük, akkor az egyént, az embert egyfelől felülről akarják kiszakítani a saját közösségéből, a nemzetéből, és világpolgárá tenni a globalizmusnak a nevében, másrésztről pedig a szélsőséges individualizmus jegyében megpróbálják fragmentálni az egyéneket, és minél inkább újonnan felfedezett, újonnan kitalált különböző identitáscsoportok, fragmentumok részévé tenni, és ugyanezt a képletet használják az állammal, a nagyobb társadalmi szervezettel szemben is. Egyfelől az államokat szét akarják szedni, meg akarják szüntetni az állami szuverenitást nemzetközi, supranacionális szervezetek, az európai értékekre, a nemzetközi standardokra hivatkozva, és ugyanígy szét akarják bomlasztani az állami hatalmat, az állami főhatalmat a különböző újonnan felfedezett egyéni emberi jogokra hivatkozva. Ez egyszerre, amit az emberek ellen folytat, ez a magát jó emberkedőnek, csirkefogó vigyorral jó emberkedőnek beállító gondolat. Ez egyszerre emberellenes, és azáltal, hogy nagyon sokszor a népakarattal szemben akarják az állami döntéseket megkérdőjelezni, akár nemzetközi szervezetekre hivatkozva, akár alulról az emberi jogok új eszmére hivatkozva, egyszerre mélységesen antidemokratikus. Sokszor felmerül kérdésként, hogy mi okozta ezt az egészet, honnan jött ez az egész őrület, ez az emberi jogi fundamentalizmus. És arra is nagyon jól rávilágít professzor úrnak a könyve, hogy az egésznek a magját valahol az Istentől való elfordulásban kell keresni, abban, hogy az eredeti természetjogi alapoktól ez a modern,
vagy posztmodern emberi jogi gondolkodás elfordult. Egyrészt azáltal, hogy mindent relativizál, mindent viszonylagosnak tételez, azt mondja, hogy mindenkinek megvan a maga igazsága. Másrésztről pedig a totális egyenlőség, a totális egalitarianizmus nevében azt is vallja, hogy ezek az egyéni igazságok egytől egyig mind normává emelendőek. Tehát magyarán arról van szó, hogy az új jogok felfedezése által, minden napra jut ugye egy új gender például, valójában nem is emberi jogokat fedez fel, vagy próbál meg óvni ez a gondolkodásmód, hanem természet ellenes jogokat keletkeztet. Az a kifejezett cél ma már, hogy Európa zsidó-keresztjén hagyományának a lebontása és a nemzeti identitás, az állami szuverenitás megbontása után most a családot vegye célba, és a teremtett természetes nemeknek a létjogosultságát kérdőjelezze meg, ezáltal felbomlassza azt a családot, amely a gyermekek szocializációjának az elsődleges terepe. Ez a természet aluli felszabadítás, ugye ez a vágy, elembertelenedéshez vezet. Szerintem ahhoz vezet, hogy az ember saját magát, a saját természet adta tulajdonságait akarja meghaladni, és ez ellen teljesen nyilvánvaló, hogy egy konzervatív ellenforradalomra, a józanész ellenforradalmára van szükség, és hogyha egy kis aktuálpolitikát ide keverhetek, akkor nyilvánvalóan az ilyen könyvek többek között szolgálják ezt a harcot, mert hogy harcról van szó, az ilyen rendezvények, könyvbemutatók, konferenciák, beszélgetések mindennek a jobboldali ébredésnek a részei, de hadd hozzam ide azt, az országgyűlés ezekben a percekben, vagy hamarosan fog majd dönteni a gyermekvédelmi népszavazás elrendeléséről, ugyanúgy ennek a hibrid ideológiai háborúnak nevezzük így, a része nem csak az intellektuális hadviselés, hanem a politikai hadviselés is, és ennek az egyik állomása lesz majd a gyermekvédelmi népszavazás, mert hogy hatalmas nagy különbség a Nyugat és Magyarország között, hogy még ezekről a kérdésekről, egy ilyen könyvnek a tartalmáról Nyugat-Európában nem, vagy csak nagyon komoly szigorítások árán lehet beszélni a politikai korrektség nyomása miatt, addig ma Magyarországon az ilyen témákról, az ilyen könyvekről szabadon és nyíltan lehet beszélni, és az emberek majd nyugodtan és szabadon elmondhatják a véleményüket erről a kérdésről is jövő tavasszal. Én bízom benne, hogy ez a könyv is nagy sikert fog elérni, ez a mai könyvbemutató is sikeres lesz, és abban is őszintén bízom, hogy a gyermekvédelmi népszavazás is sikeres lesz. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen igazgató úr bevezetőjét. A rendezvény fő részéhez érve megkérem vendégeinket fáradjanak fel a színpadra. Engedjék meg, hogy még egyszer bemutassam a kerekasztal beszélgetés résztvevőit. Dr. Gregor Püppenk, az Európai Jogi és Igazságügyi Központ igazgatója, a könyv szerzője, Professzor dr. Trócsányi László, jogász professzor, európai parlamenti képviselő, korábbi igazságügyi miniszter. Kovács István, az Alapjogokért Központ stratégiai igazgatója. Moderátorként a beszélgetést vezeti Rodrigo Ballester, a Matthias Corvinus Kollégium Európai Tanulmányok Műhelyének vezetője. Jó napot kívánok! Bonjour à tous. Alors, nous allons avoir cet événement en bilingue, c'est bien hybride, en français et en hongrois. Vous avez tous maintenant la traduction. Alors, les participants que je remercie ont déjà été présentés. Moi, il y a juste un trait de la biographie de M. Püppenk que je voulais souligner. Pour moi, l'aspect le plus important de son CV, c'est son courage politique et son courage personnel. Il est souvent seul à Strasbourg, parmi, j'imagine, des confrères ONG qui ne pensent pas forcément comme lui, et cela ne l'a en rien empêché de faire un travail remarquable et un travail surtout courageux. Donc, bravo Grégor, vraiment c'est impressionnant ce que vous faites. Sans plus tarder,
J'aimerais justement vous donner la parole en premier pour que vous puissiez introduire un peu l'idée principale, le leitmotiv de votre livre. En quoi les droits de l'homme ont été justement dénaturés? En quoi cette idée est à la fois très noble, cette espèce de sécularisation des valeurs chrétiennes, comment en est-on arrivé à une telle distorsion? Quel était un peu le chemin qui nous a menés à la situation que nous avons aujourd'hui? Bien, merci beaucoup de votre invitation. Je suis d'abord très heureux d'être avec vous aujourd'hui. Merci à vous tous, aussi merci à la presse qui est là et qui manifeste son intérêt pour son livre. Merci au MCC, merci au Centre des droits fondamentaux d'avoir été intéressé par ce livre et de le publier. J'en suis très heureux. Voilà, donc le livre paru d'abord en France et puis maintenant en Hongrie. Il a également paru dans d'autres pays, en Allemagne aussi, en Espagne, au Portugal, bientôt en Pologne. Donc merci beaucoup, je suis très heureux. Ce que vous n'avez pas dit aussi, Rodrigo, c'est que nous sommes de la même ville, nous sommes strasbourgeois. Voilà, et donc en fait, nous nous connaissons assez peu. Moi, je connais très bien votre frère, et je crois que vous étiez peut-être même dans la même école que mon épouse. Donc mon épouse vous connaît depuis le jardin d'enfance. Donc voilà, il y a aussi un lien personnel qui est providentiel entre un Alsacien et un Espagnol en Hongrie. Mais parce qu'en fait, ce lien n'est pas totalement hasardeux, c'est le résultat aussi finalement d'engagement et d'une fidélité à une certaine éducation, de fidélité à l'éducation et à nos engagements. Alors, oui, donc ce livre, merci beaucoup pour la publication du livre. J'espère qu'il va servir la Hongrie. Ce livre, je l'ai écrit pour rendre service. Ça fait 20 ans que je travaille à Strasbourg auprès de la Cour européenne des droits de l'homme dans de très nombreuses affaires liées en particulier à la liberté de conscience, la défense des églises chrétiennes, la défense de la famille, défense de la vie, liberté. Voilà. Donc il y a de nombreux sujets. Au fil des années, j'ai vu l'évolution, la transformation des droits de l'homme. J'ai analysé ces jugements de la Cour européenne et progressivement, j'ai compris le schéma global. Chaque décision était comme la pièce d'un puzzle. Et progressivement, à force d'analyser, j'ai vu la cohérence dans cette transformation des droits de l'homme. Quand j'ai commencé à travailler à Strasbourg, il y a 20 ans, j'étais comme beaucoup de Français, je croyais, et comme beaucoup de Hongrois, je croyais fondamentalement dans la sincérité, la bonté du système des droits de l'homme. Et puis je dois dire que les 10 dernières années, les 15 dernières années ont été un mouvement de déception, bien souvent, devant un système de droits de l'homme qui est utilisé pour promouvoir des valeurs, promouvoir des pratiques qui détruisent finalement la dignité humaine, qui détruisent même la vie humaine et qui affaiblissent la société. Et donc, face à cette transformation des droits de l'homme, j'ai voulu l'analyser, la comprendre, et ce livre en est le résultat. Ce livre analyse deux phénomènes. La transformation du contenu des droits de l'homme. Comment se fait-il que des pratiques telles que l'euthanasie, qui étaient absolument contraires aux droits de l'homme en 1948 et 1950, quand la Convention européenne a été ratifiée, comment se fait-il que des pratiques comme l'euthanasie deviennent aujourd'hui des droits affirmés par la même Cour européenne des droits de l'homme au nom d'une même Convention européenne? La Convention n'a pas changé. Mais on fait dire à la Convention l'inverse de ce qu'ont voulu dire les rédacteurs de la Convention. Donc comment non seulement décrire décision après décision cette transformation, mais surtout comment la comprendre, comment l'expliquer. Parce que derrière la transformation des droits de l'homme, il y a en fait la transformation de la compréhension que se fait la société de ce qu'est l'homme. Derrière la transformation des droits de l'homme, il y a la transformation de l'anthropologie. Et ça, c'est l'essentiel du livre, c'est de comprendre et de montrer
quel a été le changement anthropologique en Europe occidentale qui fait dire aujourd'hui le contraire de ce qu'ont voulu dire les rédacteurs de la Convention après la Seconde Guerre mondiale. Première partie du livre. Deuxième partie du livre, c'est comment des institutions comme la Cour européenne, qui sont des institutions faites au départ, c'est vrai, pour limiter les pays, pour surveiller les pays, mais aussi pour faciliter la coopération, comment ces institutions sont devenues des instruments de gouvernance post-démocratique, supranationale et même de gouvernance globale. Donc comment ces institutions deviennent des super instruments de gouvernance post-démocratique. Voilà, donc ça c'est les deux. Un exemple typique, c'est par exemple le fait que la Cour de Strasbourg condamne l'Irlande parce que l'Irlande n'avait pas à l'époque l'avortement. Il est évident que jamais l'Irlande, en ratifiant la Convention européenne des droits de l'homme, pensait s'engager à légaliser l'avortement. De même, jamais l'Allemagne pensait s'engager à légaliser le suicide assisté. Et pourtant, la Cour européenne a condamné l'Irlande sur la base de la Convention européenne, en raison de ses lois restrictives sur l'avortement, lois qui avaient été adoptées à l'issue de référendums, qui avaient été confirmées par 3 référendums et qui étaient dans la Constitution. Et donc on voit bien sur le contenu de la Convention un renversement, et ensuite l'utilisation de la Cour européenne des droits de l'homme comme un instrument de pouvoir supranational pour obliger un peuple à changer sa Constitution. Et donc là, on a les deux aspects du livre qui sont ainsi présentés. Donc ça, c'est l'objet du livre, la démarche. Merci beaucoup, Gregor. Ce qui est fascinant dans votre propos, c'est que vous avez touché déjà à plusieurs sujets qui résonnent également, pas seulement dans le cadre de la Convention européenne des droits de l'homme, mais également dans le cadre de l'Union européenne. Récemment, nous avons eu des polémiques, des affrontements même avec la Hongrie sur la loi de la protection des mineurs, avec la Pologne, avec une question de primauté. Et donc, votre propos parle de subsidiarité, parle d'idéologie, une idéologisation de plus en plus rampante dans ces organismes-là, et parle également d'activisme judiciaire, à savoir qui commande ici. Est-ce que les juges sont finalement plus puissants que la démocratie? Et après, sur la base en plus d'une convention qui est extrêmement sommaire, c'est moi ce qui me choque le plus. Si vous lisez la convention, c'est pratiquement quelques phrases, et sur ces phrases-là, ils ont bâti un empire, ils ont bâti un empire idéologique. Alors là, je voudrais juste me tourner vers vous, Monsieur Trócsányi, et vous allez répondre en hongrois d'ailleurs, juste pour que tout le monde le sache. Quels sont les parallélismes que vous, en tant qu'expert européen, en tant que député européen, quels sont les parallélismes que vous voyez entre le propos de Gregor et la situation actuelle dans l'Union européenne? Köszönöm szépen. Én talán távolabbról indulnék el, miatt a kérdésre válaszolnék. Európában és a világban mindig kellenek uralkodó eszmék. Az uralkodó eszmék meghatározzák aztán később a bírói joggyakorlatot. Ha a második világháború előtti időszakra gondolunk, akkor láthattuk azt, hogy volt egy vezéreszme, ugye például Németországban. Aztán jött a Szovjetunió, és meghatározta a világ proletáriai egyesüljetek, és egy olyan fajta eszmerendszer jött létre, amelyik egyfajta kollektivista, és szabad így mondani, hogy egyesülni kell a világnak a munkásosztályának. Aztán jött ugye gyakorlatilag ugye az európai egyesítésnek a folyamata. Az európai egyesítési folyamatban volt egy kereszténydemokrata vonulat, amelyik alapította ezt, és ha szabad így mondanom, volt egy amerikai ráhatás ebben a dologban, ami azt jelenti, hogy a szabad kereskedelmet mindenféleképpen növelni kell, és a szabad kereskedelemben a piacnak kell meghatározó szerepe lenni. És ez tulajdonképpen, ha szabad így mondanom, 1968-ig körülbelül számomra úgy összeáll a kép. És 1968 az egy olyan, a párizsi diáklázadáshoz kötném ezt az időszakot, amikor azt mondjuk, hogy az
Európa átalakult. És ennek a párizsi diáklázadás már tulajdonképpen magába hordozza azt az eszmerendszert, amelyik, a szabad így mondanom, az individualizmusnak, az egyéni jogoknak a teljes átírását hozza magával. Persze ez is folyamatos, és hozzá kell tenni, nem egyszerre történik. Tehát egy folyamatot kell ebben látni. De végül is valóban én is úgy látom ezt a dolgot, hogy a cél mégiscsak az, hogy az egyéneknek a jogait kell olyan szintig ugye meghatározni, amik eltávolodik igazából a közösségétől. És ez egy nagyon régi kérdés, amikor az egyén és a közösségnek a viszonyát kezdjük vizsgálni. Elnézést kérek, én Ravasz László püspök urat, a Református Egyház II. Világháború előtti püspökét idézném, aki ugye mindig ezzel a kérdéssel foglalkozott, az egyén és a társadalomnak a viszonya hogyan alakul. És ő mondja egyébként azt, hogy a közösség egyéniség nélkül nyáj. Nyájból nem lehet nemzetet építeni. Ugyanakkor azt is látni kell, hogy csak egyének közösség nélkül pedig anarchia. Tehát tulajdonképpen ennek a megteremtése, hogy a közösség és az egyénnek a viszonyát hogyan fogom meghatározni, ez alapvetően nem egy új keletű kérdés. Ez mindig jelen volt, velünk volt ebben a dologban. A probléma az, ma egyébként elcsúsztunk abba, amikor valóban egy váltás előtt állunk, ez összefügg azzal, hogy létre akarják hozni az Egyesült Európai Államokat, az Egyesült Európai Államokban pedig európai polgárokra van szükség, nincs szükség a tagállamok polgáraira, hanem gyakorlatilag egy egyesítő szemlélet jön létre. Én ezt tulajdonképpen azért nevezem én is ilyen furcsa házasságnak, mert egyszerre kollektivista, és egyszerre pedig individualista. Ugye kollektivista, mert mindenkitől ugyanazt várja el, de ugyanakkor mindenkitől azt várja el, hogy jó, bon citoyen legyen, tehát jó európai polgár legyen. És ennek megfelelően a bírói joggyakorlat is ebbe az irányba fejlődik. Tehát mind a luxemburgi bíróságé, mind a strasbourgi. Míg régen, 30 évvel ezelőtt világos volt egy jogszabálynak, hogy mit akar mondani. Tehát lehetett tudni azt, hogy egy szónak milyen tartalma van. Ehelyett ma 2021-ben bizonytalanná válik, hogy egy szónak mi is a tartalma. És a bírók teljesen új tartalmat kezdtek adni, egy hihetetlen bírói aktivizmus jelent meg, körülbelül azt mondom, egy 25 éve, 30 éve folyamatosan látjuk ezt. És ez a bírói aktivizmus hozzá kell tenni, amelyik viszi egyébként ebbe az irányba a dolgokat. Tehát mi mindig kritizáljuk a bizottságot, kritizáljuk a parlamentet, és elfeledkezünk a bíróságokról. Noha mind a Strasbourgi Emberjogi Európai Bírósága, mind a luxemburgi bíróság, mind a kettő föderatív szervezet, a legföderatívabb szervezet, amelyik ezt az európai egyesítő gondolkodást próbálja kialakítani. És ebben ugye azért mondom, hogy kollektivista, mert tulajdonképpen egyesíteni akar, másrészt meg hihetetlen sok individuumot kíván meg, és az individuumok egységes gondolkodását akarja megteremteni. Tehát én azt látom, hogy a bíróknak a szerepe hihetetlen felértékelt. Ebből aztán konfliktusok jönnek. A konfliktusok velünk élnek. Nézzük meg a különböző nemzeti alkotmánybíróságokat, akár még a francia alkotmánytanácsot is, ugye, de nézhetjük a Karlsruhei bíróságot, nézhetjük nyilván a Magyar Alkotmánybíróságot, és a feszültség velünk él. Tehát ma egy olyan fajta Carrefourban vagyunk elágazásnál, ahol igenis nagyon komoly döntési pozíciók előtt állunk, hogy milyen irányban fogunk menni. Tehát van párhuzamosság a luxemburgi bíróság és a strasbourgi bíróság között, annyiban, hogy mind a kettő szabad így mondani, hihetetlen kiterjesztő módon értelmezi a rávonatkozó jogszabályokat, új elemeket tud belefoglalni, ez, amit mondjuk egy hatáskör túllépés, ultravíresnek is nevezhetjük, annak is nevezhetjük, hogy igazából új területeket foglal el, de ezeket láthatjuk, ezek velünk élnek, és ebben kell nekünk most észszerűen keretek között navigálni és utat mutatni. Oui, merci beaucoup. Vous avez effectivement mis le doigt sur un sujet important, c'est cette espèce d'immunité des juges. On ne les critique jamais, on ne va jamais voir au fond vraiment s'ils décident dans le cadre de leurs compétences ou pas, par exemple, ou s'ils sont parfois les courroies de transmission d'une idéologie. Ce qui sont vraiment des sujets qui sont extrêmement à l'ordre du jour aujourd'hui. Vous avez également parlé d'individualisme. Et là, j'aimerais justement me tourner vers István Kovács
Et après, pour laisser également à Grégor le soin de réagir aux interventions de M. Trocani, de M. Kovács aussi. Et István, ma question c'est, est-ce que vous avez l'impression justement que les droits de l'homme sont devenus une espèce de quasi-culte, quasi-religion des désirs individuels? Qu'en pensez-vous? Köszönöm szépen. Professzor úr azt mondta, hogy messzebbről indít, én még messzebb megyek. Mi az ember végtére is? Hát egy teremtmény, aminek van identitása, egyedül a teremtmények között. Hogy néz ki ez az identitás? 3 szintje van szerintem, van az egyén és a transzcendens kapcsolata, vagy az Istennel való kapcsolata. Ennek semmi köze nincs a joghoz, viszont nekem a meggyőződésem, hogy az emberiség kezdete óta minden egyes embernek ez képezte az identitásának az alapját, tök mindegy, hogy keresztény volt, vagy még valami animista vallást követett, de mindig volt egy kapcsolata a transzcendenssel, és ez volt az identitásának az alapja, ami meghatározta az identitás többi szintjét, amihez már nagyon is köze van a joghoz, a jognak. Mert a második szint az egyén és a kis közösségének a kapcsolata, a családnak a kapcsolata. Ez ugye már minden jogrendszerben tárgya a jogi szabályozásnak. Talán ez, ami egyébként a legközelebb áll a természetjoghoz a mai napig, hogyha belegondolunk, az iszlám országokban is a vallási törvénykezés az mindig a családjogi szabályokkal kezdi, és a mi európai civilizációnkban a család alatt nyilvánvalóan a keresztény házasságot értjük, egy férfi, egy nő, és az ebből fakadó utódok, felmenők, lemenők, és a harmadik szintje az identitásnak, erről beszélt professzor is, az egyén és a közösségnek a kapcsolata. Hát itt is rengeteg jogi vonatkozás van, ha csak arra gondolunk, hogy szerintem a közösségnek a legnagyobb értelmezhető szintje az a nemzet, bár most már ugye vannak szupranacionális intézmények is, jogilag szabályozva, erről beszélgetünk itt most. És hogyha kihúzzuk az identitásnak az első szintjét, ami a vallás maga, az ember kapcsolata a transzcendenssel, akkor értelmét veszíti a többi is. Hát akkor mi értelme van, hogy csak férfi meg nő között lehet házasság, vagy mi végre mondhat nekem a nemzet, írhat elő nekem bármit, hogyha a nemzet az nem egy Istentől való dolog. Tehát, ami történt az elmúlt évtizedekben, a kereszténység elveszítette ezt az identitásképző erejét nagyon sok helyen Európában, de mivel az identitás többi szintjének, ami jogilag szabályozott, kell, hogy legyen egy ideológiai, kvázi vallási alapja, ezért a helyére befurakodik az emberi jogizmus. Nem az emberi jogok, hanem az emberi jogizmus. Amikor az emberi jogok, azok már nem egy ilyen jogi képződmények. Egyszer a Gregornak hallgattam egy előadását arról, hogy mennyire nem is jogi képződmények az emberi jogok, hanem sokkal inkább morális kategóriák. Ez nagyon érdekes, tehát vallási kategóriák tulajdonképpen. Arról van szó, hogy mi a jó és mi a rossz. Ez nem a jognak a dolga, ez a morálnak a dolga. Tehát befurakszik az emberi jogizmus a kereszténységnek a helyére, és ez kezdi el szépen meghatározni az identitásnak a többi szintjét is. Nyilván a következő szint a család. Hát, hogyha nincsen egy keresztény alapja az egésznek, ha nem fogadjuk el azt, hogy férfinak és nőnek teremtette őket, akkor hát mi az, hogy férfi és nő? Mi értelme van azt mondani, hogy a házasság az csak férfi meg nő között jöhet létre? Egyáltalán mi értelme van azt mondani, hogy van házasság két ember között? Miért ne lehetne poliamória államilag elismert? És ugyanígy, ahogy megyünk tovább, az egyén és a közösségnek a különböző jogáltal szabályozott élethelyzeteiben, ugyanígy, ha kivesszük az alapját az egésznek, ami lehet egy ideológia, megvolt a náciknak is a maga ideológiája, azt is már-már vallásos rajongással kellett követni, megvolt a kommunizmusnak is, már-már vallásos rajongással kellett követni. Ez határozza meg azokat a jogi élethelyzeteket, amelyekkel az egyén szembesül a közösséggel, és a legnagyobb közösséggel, az állammal, vagy az állam feletti szinteken is. Van azonban egy különbség. Az, hogy én római katolikus vagyok, én elfogadom
dogmaként azt, hogy Mária szeplőtelen fogantatását. Pont Franciaországból jön ez a dogma különben. De ennek az én hétköznapi életemre, a másokkal való viszonyomra, hát kevés hatása van. Viszont, hogyha dogmaként kell elfogadni azt, márpedig erről van szó, nem lehet rá kézzelfogható bizonyítékot hozni, tudományos bizonyítékot hozni arra, hogy van mondjuk 500 féle gender, vagy nem tudom már követni, hogy például hány, ezt el kell fogadni ugyanúgy, mint egy vallásos dogmát annak, akik ezt az ideológiát követik. És ezt viszont már nagyon is kikényszeríthető jogi szintre emelik, és itt kezdődik a baj, mert ez nem egy valami felsőbbrendű, szakrális elemtől érkező alap, hanem ez az ember által kreált alap, és amikor az ember próbálta magát abba a helyzetbe hozni a történelem során, hogy morális kérdéseket eldönt, magyarul meghatározza valaki, ember, hogy mi a jó és mi a rossz, annak mindig tragédia lett a vége az emberi történelem során. Oui, merci beaucoup Istvan. Je vais vous donner la parole pour réagir, Grégor, et voir un petit peu contraster un petit peu vos opinions, même si j'ai l'impression qu'on va être plus ou moins d'accord. Je voulais juste mentionner quelque chose, c'est que vous avez la possibilité de poser des questions, donc à travers ce système barbare appelé Slido. Si vous êtes un peu plus old school, ancienne école, et vous préférez lever la main, c'est également possible. Je vais juste vous donner le numéro de référence pour poser vos questions, et je vais même le dire en hongrois, attention. Donc le numéro, c'est Nej Nyolc Hat Nyolc Edge. Donc voilà le code, et j'attends vos questions, tout en sachant que n'hésitez pas, je prends également les gens. J'accepte les questions orales, directement orales. Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, je voulais juste dire cette expression-là parce que vous savez qu'il y a eu une polémique ces 48 dernières heures. Il y a eu des nouvelles lignes directrices de la Commission européenne sur l'incommunication inclusive qui était un monument d'orfèvrerie woke. Quelque chose qui ferait rêver même les plus woke qui existent au Parlement européen. Imaginez, Monsieur Trociani. Je viens d'avoir une nouvelle, c'est qu'après le bruit que certains ont fait, parce que ces lignes ont été filtrées à la presse, je ne sais pas comment, eh bien, apparemment, la Commission vient de les retirer. Comme quoi, parfois, faire du bruit, ça sert à quelque chose. Grégor, je vous donne la parole et n'hésitez pas à réagir à tout ce qui a été dit auparavant. Oui, merci beaucoup. Alors voilà, donc je pense que tout ce qui a été dit est très intéressant. La question de la religion des droits de l'homme, effectivement, moi je parlerai plutôt de religion de l'homme et les droits de l'homme comme un instrument de cette religion sociale, une religion évidemment temporelle, mais une religion qui est progressiste, qui est la religion du progrès de l'homme et qui envisage les droits de l'homme comme l'instrument de réalisation de cette promesse de bonheur, promesse de liberté. Et finalement, les droits de l'homme arrivent à accomplir des miracles. Des miracles. Le droit est performatif. Le droit réalise ce qu'il dit. Si un juge vous dit que cette bouteille est à moi, elle est à moi. C'est performatif, ça réalise ce qu'il dit. Et si le juge vous dit que cet enfant est une chose et que vous pouvez le tuer, s'il vous dit que cet homme est une femme, c'est performatif, c'est un miracle. Et donc, il peut réaliser des miracles, le juge. Les droits de l'homme peuvent réaliser des miracles. Si vous êtes un homme, vous voulez un enfant, on peut le faire avec la science. Et le juge qui transforme votre désir en réalité sociale légitime. Et donc, c'est un miracle. Les aveugles peuvent voir, les hommes peuvent devenir des femmes. Voyez-vous, c'est ça, grâce au droit et à la technique. Le droit crée une réalité seconde, une réalité sociale. Si on ne croit plus en la réalité de l'homme tel qu'il a été voulu par son créateur ou tel qu'il existe naturellement, alors c'est l'homme qui s'autodéfinit et les droits de l'homme ont un rôle essentiel de processeur social. Les droits de l'homme, c'est le discours de la société par lequel la société définit l'homme de façon contraignante et obligatoire. Vous avez dit, on est obligé de croire. Oui, jamais vous êtes vraiment obligé de croire en une religion. Par contre, aujourd'hui, vous êtes obligé de croire en ce que décident les juges parce que c'est la loi.
Et donc il y a effectivement un aspect de réalisation, de performation par le droit qui impacte la société, qui crée une réalité seconde, un deuxième niveau de réalité, et qui s'impose. C'est ce qu'on appelle la réalité subjective, la subjectivisation du droit. Et cette subjectivisation, je la présente dans le livre, on la voit toujours à l'œuvre, même dans le vocabulaire. Par exemple, la Convention européenne des droits de l'homme a pour objet notamment de protéger la vie familiale. Ça veut dire quoi? C'est le domicile de la famille, c'est la relation entre les parents et les enfants, c'est la faculté de fonder une famille, d'avoir des enfants, d'éduquer ses enfants dans le respect des valeurs, des convictions des parents. Et c'est aussi le respect de la correspondance. Eh bien, cette protection de la famille, dans le discours subjectif des juges, ensuite, a été subjectivisée. Ça veut dire rendu comme liquide. Pour dire finalement, la protection de la famille protège toute réalité affective. Marié ou pas marié, enfant ou pas d'enfant, quelle que soit la configuration, ça protège. De la même chose, la protection de la vie, aujourd'hui, ça a été transformé en protection de la qualité de la vie. Et donc, au nom de la protection de la qualité de la vie, vous pouvez légitimer l'euthanasie. Donc, il y a ce passage au niveau subjectif du contenu des droits. Donc, non seulement, c'est vrai, la Convention est très courte, à la différence du droit de l'Union européenne, qui est très large, la Convention est très courte, et les juges ont un pouvoir considérable d'interprétation. Et pour étendre le contenu des droits, ils redéfinissent de façon subjective les termes de la Convention. Et donc là, c'est un phénomène important de subjectivisation qui est le passage de l'objectif à l'idée. Finalement, c'est moi qui, en fonction de mon idée de ce qu'est la famille, définit si je suis à moi tout seul une famille, finalement. Et j'ai le droit d'avoir un enfant tout seul. Parce que c'est ma conception, n'est-ce pas, de la vie familiale, et non plus en référence à la réalité objective de la famille. Donc il y a ce phénomène qui est un phénomène important d'extension des droits. Mais sinon, plus globalement, c'est vrai qu'il faut essayer de critiquer un petit peu le système des droits de l'homme. On est bien obligé. Les droits de l'homme ont apporté un immense bien, évidemment, à beaucoup de sociétés. Il ne faut pas aller contre, il ne faut pas le nier. Mais il y a aussi des problèmes structurels. Ces problèmes structurels, ils existent. Il y a le fait que c'est un système qui est fondamentalement individualiste. Ça veut dire que par définition, c'est toujours l'individu contre le groupe, que ce soit le groupe de la famille, le groupe de la religion, le groupe de la culture, le groupe de la nation. C'est toujours l'individu contre le groupe. Il y a aussi d'autres problèmes. C'est par exemple le fait que justement les intérêts du groupe sont difficiles à voir de façon positive dans les droits de l'homme. L'intérêt, par exemple, de la sécurité publique, l'intérêt de la santé publique, l'intérêt de la protection de l'identité nationale sont toujours vus de façon négative. Donc il y a une vraie critique à porter sur les droits de l'homme. Il y a aussi un problème qui est qu'on a cru longtemps que les juges ou les experts dans le domaine des droits de l'homme étaient des personnes un petit peu comme des moines, comme des prêtres, comme des clercs, qui avaient de grandes qualités morales et qui étaient forcément désintéressés. Et on s'est rendu compte que non, ce sont aussi des hommes, et que ces institutions qu'on a créées pour nous protéger sont d'abord et avant tout des institutions de pouvoir politique. Et donc on a été naïfs. On s'est dit, ce sont des êtres extraordinaires, regardez comme ils sont généreux, ils sont là-haut, on les place au-dessus, pour éviter que nous fassions des bêtises dans la démocratie. Et en fait, non, on a créé des institutions de pouvoir qui sont au-dessus de nos démocraties, et ce sont à l'intérieur des hommes de pouvoir aussi bien souvent qui prennent ces places. Donc voilà, il y a quand même une critique à porter sur le système, mais évidemment, les droits de l'homme apportent aussi beaucoup de bien aux sociétés. Oui, merci beaucoup. Je vais vous donner la parole tout de suite, effectivement. J'aimerais bien que vous nous parliez après, je vais vous laisser réagir, mais également sur le rapport que vous avez publié en mars ou en février l'année dernière, dans lequel, effectivement, ce n'est pas seulement que ce sont des hommes, les juges, des hommes et des femmes qui ont des défauts, mais parfois ils ont même des grands conflits d'intérêts. Peut-être aurons le temps d'en parler après, mais sans plus tarder, M. Trocsányi, je vous laisse réagir après, M. Kovács. Röviden, de szeretnék két dologgal kiegészíteni, amit Georga említett.
Nevezetesen az, hogy azért az alapvető kérdés az, hogy hogyan tekintünk az államra ebben az összefüggésben. Tudnék, korábban az államnak a felfogásunk, hogy az állam védelmezi a polgárait. Az jó állam, amelyik ugye odafigyel a polgárokra, és gondoskodik róluk, és a jogait is biztosítja, védelmező. Ennek megfelelően nagyon fontosak voltak az a szavak, hogy közérdek, közcél, közjó, tehát igenis ennek volt valami pozitív tartalma. Ugyanakkor ma ez a szó átalakult. Azt mondjuk, hogy az állam az nem védelmező, tehát az emberi jogi iskola azt mondja, az állam abóvó nem tehet más, mint gyakorlatilag megsérti az egyéneket. Tehát más a felfogásunk az államról, már a jogirodalomban is ez elhangzik, hogy az állam támadja az embereket, ezért védeni kell gyakorlatilag az embereket, mert az állam nem fogja védeni. És itt jön a szupranacionalitásnak a kérdése is be, hogy azt mondjuk, hogy akkor kérem szépen kell egy fórum, egy olyan fajta bírói fórum, amelyik majd fogja majd védeni a polgárokat, hisz az állam úgyis támadja. És ezek a fogalmak, amiket korábban említettem, ezek meg kiüresednek. Tehát az entere generál, vagy éppenséggel a közmorál, ezek a szavak ugye kihaltak. Ennek megfelelően még az is egy nagy különbség, hogy ugyanaz a szó más jelent Nyugat-Európában, és más jelent mondjuk Magyarországon, vagy Közép-Európában. Vagy éppenséggel másképpen tekintünk egy szóra. Ha azt mondjuk, hogy házasság, akkor ez Nyugat-Európa döntő részében, sőt mondhatom, hogy 100% részében egy jog. Egy olyan jog, amely gyakorlatilag az egyenlőség és a szabadság eszméje alapján valóban mindenkit megillet, és akkor a házasságnak a fogalma teljesen átalakul. Ezzel szemben Közép-Európa a házasságra intézményként tekint. Ahogy István is mondta, ugye ez a keresztény gyökerekből is származik, mi ezt intézménynek tekintjük, és ezt védjük. Tehát a mi alkotmányunkban is benne van, hogy a házasságnak mi a fogalma. Egyébként csak mellesleg mondom, a Magyar Alkotmánybíróság ezt több esetben meg is erősítette, ami az alkotmányban van. De mi intézménynek tekintünk valamit, és intézményvédelmi kötelezettsége van az államnak. Ilyen jellegű intézményi kötelezettség nincsen Franciaországban például, vagy éppenséggel Nyugat-Európában, mert átalakult a fogalom, a házasságnak a fogalom, és jogként tekintenek rá. Innentől már csak egy lépést vezet utána majd el, hogyha Nyugat-Európában van, ugye azonos értékű házasságok vannak, akkor nyilván van az általános iskolában, az óvodában is ugyanúgy kell magyarázni, és a kérdést be kell vezetni az oktatási rendszerbe is. Ez, ami ugye az óriási különbség, mert Magyarországon és Közép-Európában, amikor a gyermekvédelemről beszélünk, akkor az intézményvédelem is megjelenik mellette. Ez soha nem fog ez a két iskola találkozni azért, mert másképpen tekintünk ugyanarra a szóra. És ezért van az az óriási nagy differencia például a gyermekvédelemnél, amikor azt mondjuk, hogy mihez ragaszkodunk, és Nyugat-Európa érthetetlenül néz ránk, hozzá kell tenni, mert ott ez teljesen másfajta nézőpont alakult ki. És mai konfrontációban vagyunk Nyugat-Európa és Közép-Európa között, mert mi ragaszkodunk bizonyos dolgokhoz, Nyugat-Európa önfeladásban volt, elnézést, vagy másképpen tekintett a dolgokra, és ugye érthetetlenül néz a mi térségünkre. Oui, merci beaucoup. Et effectivement, vous pointez un problème qui est récurrent également au sein de l'Union européenne. C'est dans quelle mesure l'Ouest comprend l'Est, et dans quelle mesure l'Ouest est même prêt à comprendre l'Ouest, et quelle est la place de la différence, de la subsidiarité dans l'Union européenne ou dans la Convention européenne des droits de l'homme actuelle. Est-ce qu'on a le droit qu'à une seule version de l'Europe, ou peut-on encore avoir plusieurs versions de l'Europe? Mais sans plus tarder, j'aimerais également avoir l'avis d'István. Et après, Grégor, c'est votre événement, donc n'hésitez pas à réagir quand vous voulez. Et n'hésitez pas non plus à nous parler de ce rapport de mars ou de février 2020 qui avait été absolument une bombe, un pavé dans la mare. Je crois que ça peut vraiment intéresser beaucoup de gens ici. István, je vous en prie. Nagyon röviden hadd reagáljak mind a kettő elhangzottra, hogy Gregor is ezt mondta, és sokan azonosítják ezt így, hogy a mi felfogásunkkal szemben a másik oldal az individualista világkép, mi meg közösségbe gondolkozunk. Ez szerintem csak árnyaltan igaz. Tehát
egy keresztény embernél individualistább szerintem nincsen, hiszen ahogy az előbb mondtam, az identitásnak az alapja az az Istenbe vetett hit, az Istennel való kapcsolat. Hát ennek egy célja lehet egy keresztény ember számára: én üdvözüljek, én, semmi más. Csak ez azért jelenik meg úgy, hogy ők az individualisták és nem mi, mert a mi felfogásunkban ehhez semmi köze nincs az államnak, semmi köze nincs a jognak, maximum annyi, hogy hagyja érvényesülni, hogy én gyakorolhassam a vallásomat. És a többi szinten, amikor már az identitásnak a többi szintjén, ott közösségek vannak, és ezért van az, hogy mi alapvetően közösségbe gondolkozunk, még a másik oldalon ez az alap, ami nálunk a Jóistennel való kapcsolat és a üdvözülés iránti törekvés, az valami egészen más. Valami bálvány. Lehet az emberi jogok, de van, tehát a környezetvédelem például tipikusan manapság egy ilyen, amit már ilyen vallásos rajongással kell követni. A technicizmus tipikusan lehet ilyen bálvány, lehet még sorolni, de hogyha maradunk az emberi jogoknál, ez mindig látszólag egy kisebbségnek a védelme. Tehát itt ugye professzor úr mondta a közérdeket, meg a közerkölcsöt, az miről van szó? Hát olyan, hogy egy társadalomban 100%-ban mindenki ugyanazt gondolja erkölcsről, vagy 100%-ban ugyanaz legyen mindenkinek az érdeke, olyan nincs. A közerkölcs azt jelenti, hogy az emberek túlnyomó többsége az úgy gondolja, hogy valami a jó erkölcs szerint való. A közérdek azt jelenti, hogy a társadalom túlnyomó többségének valami az érdekét szolgálja, és ez a mi kiinduló pontunk, az ő kiinduló pontjuk meg pont ennek az ellenkezője. Tehát, hogyha valami a társadalom túlnyomó részének egybeesik a moralitásról való gondolkodásával, tehát szerintük jó erkölcs az, hogyha egy férfi és egy nő összeházasodik, akkor ők pont azt a törpe minoritást, aki éppen, hogy a közerkölcsen szemben határozza meg magát, azt képviselik, és az, amíg szerintünk az államnak a feladata, hogy a közerkölcsöt védelmezze, szerintük pont azért kell lebontani az államot, mert az védelmezi a közerkölcsöt, és ezzel elnyomja azt a törpe minoritást, aki a közerkölccsel szemben határozza meg magát. Ugyanígy minden egyes területen megtalálják azt a kicsi közösséget, aminek lehet védelmezni harcosan az érdekeit a többséggel szemben. Ha pedig nincsen ilyen közösség, akkor egész egyszerűen kitalálnak. Tehát, hogy ez valóban már a csoda kategória, mindig és mindig lehet újabb és újabb védelmezendő kisebbségeket találni. Szerintem a dolognak a nyitja, az még egyszer mondom az, hogy amíg a mi világképünkben a vallási, ideológiai szint, az csak úgy egy lenyomata van a jogba, addig ők a saját dogmáikat, az konkrétan a jog szintjére akarják emelni, és kikényszeríthetővé tenni. Ez olyan, mint hogyha az Európai Bizottság azt írná elő a kollégáinak, hogy innentől kezdve ők minden nyilvános beszédbe ki kell, hogy álljanak a szeplőtelen fogantatás dogmája mellett. Ugye, hogy néznénk erre? Hát ez egy teljesen képtelen dolog egy laikus államban, de azt előírhatja az Európai Bizottság az összes kollégáinak, hogy hát itt a férfi-nő megszólítást azt kerülni kell, népszerűsíteni kell tulajdonképpen az ő dogmájukat. És ugyanígy, amikor emlékezzünk vissza, néhány évvel ezelőtt Magyarországon bevezették, az országgyűlés elfogadta törvényben, hogy az iskolákban, általános iskolában is kötelező hit vagy erkölcstan. Ugye az erkölcstan az nem vallásos dolog, ez egy laikus dolog. De hogy az erkölcsről a gyerekek halljanak. És a jó erkölcs, amit magyar iskolákban tanítanak erkölcstanként, az a társadalom többségének a jó erkölcsről alkotott felfogása. Hát ez hogy kiverte a biztosítékot? Hát borzalmasan erről szóltak a hírek Brüsszelben, még most is felfelemlegetik Magyarországnak ezt. Amikor viszont arról van szó, hogy az ő dogmáikat, az ő konkrét ideológiájukat mondjuk nem egy általános iskolában, hanem még kisebb gyerekeknek
ne lehessen tanítani, abból már emberi jog van. És mivel nem igazán találnak emberi jogot, amire ezt rá lehetne húzni, nagyon-nagyon erőltetett minden párhuzam, ezért előkerült a jogállamiság fogalma, ami meg egy abszolút Jolly Joker, mert tényleg tetszőlegesen meg lehet tölteni bármilyen tartalommal, meg annak az ellenkezőjével is. Oui, merci beaucoup István. Gregor, je vous laisse réagir. Je crois qu'il y a eu beaucoup de points très très intéressants dans votre intervention. Merci. Oui, effectivement. Non, pour essayer de faire le lien avec ce rapport, effectivement, le CLJ a publié l'an dernier et encore cette année un autre rapport sur l'ONU qui montre comment se met en place le système de gouvernance globale avec la participation de fondations privées, notamment l'Open Society que vous connaissez bien ici en Hongrie de George Soros. Comment ces grandes institutions privées, ces grandes fondations arrivent à exercer un pouvoir au niveau global au moyen de ces instances de protection des droits de l'homme à Genève et à Strasbourg. Donc ça, c'est le but de ce rapport, c'est de montrer cela. Et c'est le prolongement du livre. Le livre, c'est une analyse intellectuelle au plan des idées. Et ces rapports, c'est une analyse factuelle au plan des hommes et de l'argent. Et donc les deux se complètent et montrent comment, finalement, sans l'argent et sans les hommes, il n'y aurait pas les idées. Parce que finalement, il faut qu'il y ait des juges pour qu'il y ait une décision. Voilà, donc les deux, quand même, il ne faut pas avoir une approche, il ne faut pas être naïf ou croire en un phénomène inéluctable, progressiste, qui nécessairement arriverait à ses fins. Non, s'il y a une telle évolution de la jurisprudence à la Cour européenne des droits de l'homme, c'est parce que la Cour elle-même a été remplie pendant 10 ans ou 15 ans de juges progressistes. Alors évidemment, après, c'est plus simple d'avoir les décisions qui vont avec. Donc voilà, ne pas rester uniquement au plan des idées, toujours aussi quand même aller au plan de la politique. C'est parfois difficile pour un juriste ou pour un philosophe, mais il faut aussi le faire. Et donc les deux vont ensemble. N'oubliez pas, il n'y a pas de fatalité philosophique. Grégoire, excusez-moi de vous interrompre. Moi, l'aspect qui m'avait le plus interpellé dans votre rapport, c'était pas seulement les conflits d'intérêts, notamment avec la Open Society de Monsieur Soros, qu'on connaît bien, mais qui ne nous connaît pas très bien. Enfin, il n'est pas là en tout cas. Mais c'était encore pire que ça. C'était le fait que la majorité des juges n'étaient en fait pas des magistrats. Voilà. C'était des directeurs d'ONG, n'avaient même pas la formation juridique minimale pour exercer leur métier. Disons qu'ils n'avaient pas l'expérience. Alors effectivement, une particularité à Strasbourg, à la Cour européenne des droits de l'homme, c'est qu'il n'est pas nécessaire d'être magistrat professionnel pour devenir juge à la Cour européenne des droits de l'homme, pour des raisons historiques. Le résultat est que la majorité des juges de la Cour européenne des droits de l'homme n'est pas formée de magistrats professionnels, mais vous pouvez être un ancien député, un ancien ministre qu'il faut recaser. Vous pouvez même parfois être la secrétaire intime d'un chef de gouvernement ou d'État. Vous pouvez, voilà, il y a eu ces configurations. Vous pouvez être un opposant, un concurrent politique, et du coup vous lui donnez une place de juge à Strasbourg pour éviter de l'avoir trop chez vous dans votre pays. Donc il y a de nombreux motifs qui peuvent justifier nomination, une recommandation par votre gouvernement, mais aussi il y a évidemment les jeux d'influence. C'est un jeu d'influence d'abord pour faire la liste des 3 candidats par pays, et ensuite un jeu d'influence pour choisir le juge parmi les 3 candidats. Par exemple, assez typique, le juge albanais actuel, Darian Pavli, a été élu donc il y a à peu près 2 ans. Il est l'ancien responsable de l'Open Society pour l'Albanie. Il a travaillé à New York à l'Open Society pour tout ce qui est lobbying international. Eh bien, sur les 3 candidats que l'Albanie a proposés à la fonction de juge au Conseil de l'Europe, eh bien, 2 des 3 candidats sont liés à l'Open Society. Donc 2 sur 3. Donc on voit effectivement que là, il y a une capacité de cette fondation d'être présente dans la société, d'être influente auprès du gouvernement. Et ce n'est pas un hasard, c'est le résultat d'une politique importante. Cette organisation a dépensé 120 millions de dollars rien qu'en Albanie.
alors que l'Albanie compte 3 millions d'habitants. Donc vous voyez, un petit pays de 3 millions d'habitants, le pays le plus corrompu d'Europe, plaque tournante de la drogue, trafic d'êtres humains, etc. 120 millions de dollars dépensés, et le résultat, c'est une influence politique considérable dans ce petit pays qui a autant de poids à la Cour européenne que la France ou l'Allemagne, puisqu'il y a un juge par pays. Eh bien, ce juge albanais, il y aurait beaucoup de choses à dire sur lui si on veut regarder un peu plus en détail. Il est lui-même le neveu du Premier ministre. Enfin, il y a toute une histoire un peu locale, on va dire. Et donc, effectivement, quand on est étudiant en droit, on a un respect révérentiel envers cette institution, mais en fait, il faut regarder plus précisément en quoi elle consiste. Et effectivement, il est nécessaire pour elle-même de mettre un terme à ce genre de situation qui est inacceptable. Le juge bulgare aussi est l'ancien responsable de l'Open Society en Bulgarie. Il a jugé des affaires à la Cour introduites par sa propre organisation. Vous vous rendez compte? Il était le fondateur, directeur d'une ONG financée par l'Open Society en Bulgarie. Il devient juge et après, il juge des affaires introduites par ses collègues. Donc, c'est des situations qui sont inacceptables dans n'importe quel État. Ce n'est pas possible. C'est simplement une violation fondamentale des règles les plus élémentaires de la déontologie judiciaire. Mais à Strasbourg, ça passe. Scandaleux, je crois qu'on s'est tous pris une gifle là, mais bon, ça fait partie du jeu. Mais effectivement, merci de mettre le doigt là-dessus, c'est absolument crucial. Monsieur Trocsanyi, dites-nous que c'est un petit peu mieux au Parlement européen, s'il vous plaît. Kicsit szeretném kiegészíteni, mert teljesen egyetértek, hogy a bíróknak a kiválasztása egy kruciális kérdés nyilvánvalóan, de nem csak a bíróknak a kiválasztása, hanem a referendereknek, a tanácsadóknál kezdődik. Tehát a tanácsadók ugye meghatározóak, hisz ténylegesen a bírók ugye a tanácsadók nélkül nem tudnak létezni. És ennek megfelelően a második körnek a kiválasztása szinte legalább ugyanolyan fontos, mint a bíró kiválasztása. Tehát azok a konkúrok idézőjelbe téve, amelyek lehetővé teszi, hogy ki kerül be ezekbe a szervezetekbe, az már eldönti a dolgokat, mert ha netántan a bírónak valami önálló véleménye lenne más irányba, akkor a referenderek fognak ott megszólalni. Tehát ez nagyon gondosan ki van választva az összes európai intézménynél. Tehát ki az, aki bekerül tisztviselőként, ki kerül igazgatóként be. Ez egy nagyon-nagyon precíz mérnöki gondossággal átgondolt rendszerekben vagyunk. Ez ugyanúgy megvan a Strasbourgi Emberi Jogi Bíróságnál, a Luxemburgi Bíróságnál, és ugyanúgy megvannak a tisztviselők szintjén az Európai Parlamentben, vagy az Európai Bíróság. Hibázni nem lehet, tehát a referenderek az egy nagyon-nagyon fontos, ők vannak többségben. És hogyha netántán egy bíróság rosszul dönt, mint a Strasbourgi Emberi Jogi Európai Bíróság, és azt mondja a tranzitzónára, hogy az nem őrizet, akkor 2 hónap múlva vagy egy másik bíróság korrigálja és kisegíti, és azt mondja, hogy mégiscsak az őrizet volt. Tehát azért vannak itt nagyon kemény dolgok. A másik, amit ugye lehet látni, hogy maga az a szó, hogy népszuverenitás, az kezd zavaró lenni. Ez azért zavaró, mert itt egy nép, maga a szó is kellemetlen. Benne van a nép, meg benne van a szuverenitás, úgy együtt meg maga a borzalom. Tehát az népszuverenitás. Ergo gyakorlatilag ezt a szót vagy háttérbe kell szorítani, és helyette sokkal inkább bele kell hozni a jó polgárt. Ez egy szépen hangzik. Hát mindenki szereti a jó polgárt, ugye? És az a sok egyéni polgár, ami Skandináviától Máltáig ott egyénenként létezik, na ez fogja majd az európai szuverenitást megtestesíteni. Mert ez a cél végül is ebben a dologban. És kik ennek a fő ácsmesterei? Az ácsmesterei nyilván vannak az ön szakértők. A szakértői hatalom hihetetlenül felértékelődött a 21. században. És ki az, aki azt szereti mondani, hogy egy szakértő nem jó? Hát a szakértőket tisztelni szokás, ergo, tehát a szakértői hatalmat ki kell alakítani. Ehhez jön még a nem kormányzati szervezeteknek a hatalma, és akkor bejön a részvételi demokrácia, ami szintén jól hangzik, mert ki az, aki azt mondja, hogy nem szeretem a részvételt? Hát milyen jól hangzik? Na, de a részvételi demokrácia azt is követeli, hogy a többségi demokrácia fogadja el, amit a részvétel mond. Mert ha nem fogadja el, akkor már igazából az már diktatórikus a rendszer. Tehát egy nagyon mesterien
felépített rendszerről van szó, és ezt így mondom, de ennek vannak nagyon szép puzzle-jai. És ezeket a puzzle-okat összetesszük, akkor lehet látni, hogy ez tulajdonképpen milyen irányban viszi el a gondolkodást. És amikor az európai jövőjéről szóló vita folyik, hát az nagyon jól látható, hogy milyen szép demokratikus. Ugye? Hát ez nagyon szépen lehet mondani, hogy megszólítjuk a polgárokat. 16 000 ember az 500 millióból küldött is valami ötletet. Én rögtön már most borítékolom, hogy mi lesz abban a következtetéseknél. Hogy mit követelnek a polgárok. És ugye itt vannak ezek a csúnya államok. Ezek a csúnya államok nem akarják azt, amit a derékpolgárok fognak akarni. És ez ilyen irányba megy. És a nagy kérdés, hogy az államok, elnézést, tehát a népszuverenitás, ami számomra szent és sérthetetlen, mert gyakorlatilag erre vannak a nemzeti parlamentek, ezek mennyire tudnak csipkerósika álmukból fölébredni, és azt mondani, hogy kérem szépen, stop. Ugye? Mert az európai együttműködésre szükség van. Az európai egységre szükség van. Ezt senki nem veszi kétségbe. De az, hogy hogyan, hát abban azért azt gondolom, hogy igenis többfajta nézet van, és egyenjogú nézetek vannak, és nem szeretem azt, mikor engem anti-európainak tartanak azért, mert netántán más véleményem van, mint mondjuk az, aki éppenséggel egy teljesen más irány. Én is európai vagyok, csak nekem is megvan a saját nézetem, amit én szeretnék, hogyha más is tiszteletbe tartana, mint én is tiszteletbe tartom másnak a nézetét. Oui, monsieur Trucciani, merci. Effectivement, il y a deux points très intéressants ici. C'est déjà, en matière d'Europe, on dirait que tout est très binaire, alors que moi je pense que s'il y a un endroit dans lequel on peut être, un domaine dans lequel j'ai le droit d'être non-binaire, c'est peut-être mes opinions sur l'Europe. Je crois que c'est plutôt, il faut être beaucoup plus nuancé. Donc voilà, je me déclare non-binaire quand il s'agit de penser à l'Union européenne. Vous avez parlé également du deep state. Des deep staters, c'est un sujet très très important. Et pour faire le lien également à ce que vous avez dit dans votre dernière intervention, Istvan, c'est également vrai que cette capacité d'être si intrusif, de vraiment d'imposer des dogmes, top-down, d'en haut vers le bas, c'est effectivement quelque chose qui est peut-être aussi un défaut de cette technocratie intouchable, qui est probablement un problème dans l'Union européenne, et je sais de quoi je parle, et également à Strasbourg. Très très probablement. Istvan, je vous laisse réagir et après j'ai une question du public et je laisse également mes intervenants réfléchir à une autre question que je vais leur poser pour après. Mais concrètement, quelles seraient vos suggestions pour améliorer le problème? Donc voilà, on va parler de solutions également. Mais je vous laisse intervenir, Istvan, et après je vais poser la question du public. Nagyon röviden, hogy a magyar alkotmányosságnak a gyökereit azt a 13. századig az aranybulláig szokták visszavezetni, ez olyan jól hangzik. Van az aranybullában egy pont, amit nem nagyon szoktunk reklámozni, amelyikben a nemesek elismertették a királlyal, hogy nem fog soha többé más vallásút kinevezni semmilyen állami hivatalba, mint keresztényt. Ez most nekünk ilyen nagyon megdöbbentően hat. Abban a korban éppen az volt, nagyon liberális volt a magyar udvar, mert ott szóba került már, hogy zsidók viseltek állami hivatalt, és meg kellett tiltani az aranybullába. Nekünk ez most borzalmasan hangzik, de ami kiépül az Európai Unióba, az nagyjából ugyanaz, mint amit mondjuk, amiért minket azt mondják, hogy maradi volt a középkori állam a 13. századi Magyarországon. Van egy vezérlő ideológia, és aki azt nem osztja, az nem vállalhat tisztséget. Legyen szó akár bíróról, akár ugye hivatalnokról, vagy a bírónak a tanácsadóiról, de ugyanígy az Európai Bizottságban, az összes európai testületben, de tovább megyünk nemzetközi testületekben is, az az alapvető kiválasztási szempont, nem a szakmaiság, hanem az, hogy valaki ezt az ideológiát magáénak érzi, vagy nem. Hát így lehetséges az, hogy az Európai Parlament, professzor úr nyilván nemmel szavazott, az Európai Parlament azt deklarálta, hogy a lengyel alkotmánybíróság, a lengyel alkotmánybírákra nagyon szigorú szakmai kritériumok vannak, milyen komoly jogászi akadémiai múlttal kell rendelkezni. A lengyel alkotmánybíróság nem értelmezheti a lengyel alkotmányt nem megfelelő rá. Nyilvánvalóan csak az Európai Unió bírósága értelmezheti, meg mondjuk akár az Európai Parlament. Ez azért van, ezt a kommunizmusban úgy mondták, hogy ideológiailag nem elég jól képzettek.
a lengyel alkotmánybírák. Hát lehetnek ők bármilyen kiváló jogászok, írhattak tengernyi irodalmat lengyel alkotmányosságos kérdésekről, hát az ideológiai kérdésekben ők alulműveltek, úgyhogy nem űzhetik ezt. És valóban ez egy olyan hálózat, amit nyílt társadalomnak szoktunk nevezni, aminek a valódi erejét az adja, hogy minden szinten megvan a politika legfelsőbb szintjén, a politika alsóbb szintjén, a szervezeteknek úgymond a funkcionáriusai, akik már hivatalosan szakmai szint, és az alattuk jövő tanácsadói szint is mind-mind vakon követi ugyanazt az ideológiát, ez adja ennek az igazi erejét, és nagyon röviden a népszuverenitásról, amit professzor úr említett, hát mennyire ellentmondásos már az, hogy meghirdette ugye az Európai Unió a Európa jövőjéről szóló konferenciát. Hozzáteszem, hogy Magyarországon talán a legtöbb kontribúciót az Alapjogokért Központ tette. Én magam is nagyjából hetente tartok workshopokat újságírókkal is, de szerveztünk vitanapot európai polgárokkal. Hát a mi kontribúcióinkat a hatalmas demokratikus döntéshozatalban rendre kizárják. Azt mondják, hogy ez nem megfelelő. Nem tudjuk, hogy miért. Valószínűleg mi is olyan ideológiailag alulképzettek vagyunk, mint a lengyel alkotmánybírák. És ugyanígy népszuverenitásra mutogatnak, azért, mert most 10 pár ezer, de legyen a végére pár 10 000 európai polgár elmondja a véleményét, és majd ez lesz az alapja annak, hogy előrelépjünk a föderális Európa felé, de hogyha mondjuk Magyarországon nemzeti konzultációt tart a kormány valami kérdésbe, arányait tekintve összehasonlíthatatlanul nagyobb a részvétel, az egy populista, antidemokratikus dolog, és ami a legszebb, tényleg a idézőjelben, tehát a legeslegdurvább, az, hogy ha népszavazást tart Magyarország egy kérdésbe, az is borzalmas, mert hát nem szabad ilyen bonyolult dolgokat hagyni, hogy a nép döntse el, hiszen sokkal inkább felkentek rá azok, akik ennek az ideológiának a követői. Merci. Merci beaucoup, Istvan. Effectivement, sur l'avenir de l'Europe, pour moi, l'aspect le plus inquiétant, c'est le paragraphe que vous trouvez dans l'accord de coalition en Allemagne, dans lequel ils préjugent totalement le résultat et disent l'avenir de la Convention va devoir aboutir à un changement de traité pour une Europe plus fédérale. C'est-à-dire que vous avez 3 partis allemands qui ont décidé eux-mêmes du résultat d'un exercice qui est encore court aujourd'hui. Donc raison de plus pour participer sérieusement à ce système, à ce débat. Je vais peut-être poser maintenant la question du public. Vous avez encore officiellement 2 minutes, mais vous savez qu'on a une conception flexible du temps, plus ou moins, sauf que vous avez un avion à prendre. La question est la suivante. Est-il encore possible que la loi donc, et les juges, la pratique judiciaire en Europe occidentale reviennent finalement à ses origines classiques, donc à ce niveau institutionnel classique de lequel vous avez parlé, professeur Torociani. Donc, est-ce que vous pensez finalement que cette dérive a une solution, donc ce qui m'arrange bien parce que c'est aussi ma question sur les solutions que je voulais vous poser. Mais est-ce que finalement vous pensez qu'il y a un point de non-retour ou vous pensez qu'au contraire il y a quand même encore de l'espoir et de revenir un peu au classique du droit? Én azt gondolom, hogy a szupranacionális bíráskodásnak azért keretet kellene szabni. A keretszabás pedig úgy gondolom, hogy vissza kell térni ahhoz a gyökerekhez, amik a Strasbourgi Emberjogi Európai Bíróságnál a minimum standardeknek a meghatározására vonatkozott. De a minimum standardek helyett ma alapvetően egy olyan iránymutatást akar csinálni, amelyik gyakorlatilag, ha szabad így mondanom, már túllépett a minimum standardeken. A másik, mert nagyon fontos számomra a dialógus. Tehát a dialógus nem lehet azonban egyirányú. Ma tulajdonképpen egy vertikális dialógus létezik a bírók között. Tehát felülről megy lefele, és ugye ennek megfelelően az alsó szintnek kötelessége végrehajtani a felső szintet. Mondok egy példát. Ott van ugye a Luxemburgi Bíróság. A Luxemburgi Bíróság jogértelmezésével köti gyakorlatilag a tagállamok bíróságait. Ugyanakkor a tagállamoknak van egy nemzeti alkotmányuk. A nemzeti alkotmányuknak mindig van gyakorlatilag az a magja,
Most mondhatjuk, hogy nájó dűr, kemény magja, de mondhatjuk azokat az értékeket, amelyek a nemzeti alkotmányhoz kapcsolódnak. Ennek megfelelően a nemzeti alkotmánybíróságok hivatkoznak a saját nemzeti alkotmányos önazonosságukra. Ma azonban a luxemburgi bíróság ezt teljes mértékben félre tudja tenni, és azt mondja, hogy kötelezi a nemzeti bírókat, hogy fogadják el az ő értelmezését. Ez nem dialógus, ez utasítás. Tehát szeretjük, nagyon szépen mondják, hogy van bírók közötti dialógus. De ez nem létezik, mert bírói utasítások vannak. A dialógusnál mellérendelt feleknek van ügye, párbeszéde. Tehát én például nagyon helyesnek tartanám, amelyben egy ország az alkotmányos identitására hivatkozik, akkor a luxemburgi bíróságnak legyen kötelessége előzetes döntéshozatal tenni a Nemzeti Alkotmánybírósághoz, és annak a döntését elfogadni. Tehát én azt gondolom, hogy vissza kell állítani azt, hogy nem hierarchikus rendszerben kell kialakítani a bírók közötti dialógust, hanem mellérendeltségi pozíciókat. Ami meg az ultravírest illeti, tehát amikor egy bíróság hatáskörét túllépi, annak is megvannak a maga szabályai vagy lehetőségei, ott már elképzelhető egy hatásköri bíráskodásnak a léte, csak az ultravíresnél. Az alkotmányos azonosságnál nem képzelhető el. Tehát azt gondolom, hogy ki lehet alakítani, csak újra kell gondolni. És akkor tudjuk a szupranacionális bíráskodást a helyére tenni, ha a bírók közötti dialógust is helyre tesszük. Teljesen egyetértek Istvánnal, hogy sokkoló volt számomra, amikor az Európai Parlamenteként, mint törvényhozó hatalom, kvázi törvényhozó hatalom, mert messze áll a törvényhozó hatalomtól, de azt mondja, hogy illegitim egy bírói szervezet. Elnézést kérek, Magyarországon gondoljuk el, hogy micsoda felállítás lenne, hogy azt mondaná a Magyarországgyűlés, hogy illegitim egy adott bírói szervezet. Lehetetlen ilyet kimondani, mert nem avatkozhat bele gyakorlatilag egy hatalmi ág, egy másik hatalmi ágnak az életébe. De abban a hatalmi ágban, ahol bírók vannak, szupranacionális szinten és nemzeti szinten, valós bírósági dialógusra van szükség. Oui, merci beaucoup. Effectivement, donc peut-être une question préjudicielle inversée, par exemple, ou même consulter systématiquement les cours constitutionnelles nationales. Il n'y a personne au-dessus de la Cour européenne de justice, même pas la Cour européenne des droits de l'homme, c'est dire. Et je vous laisse réagir très rapidement, et après je vous laisse la parole de la fin, Grégor. Très rapidement, s'il vous plaît. Nagyon gyorsan, kérem szépen. Alors, miniszter úr mindent elmondott. Alors que je voudrais remercier à Grégor et à mes chers collègues la publication de cet livre très important. Je me souviens, il y a presque 2 années qu'on a décidé avec Grégor et avec Miklós qu'on va publier cet livre et nous réunissions. Donc je voudrais remercier à tout de vous. Merci beaucoup. Köszönöm szépen. Köszönöm. Merci beaucoup. Grégor. Oui, merci beaucoup d'avoir organisé cette présentation du livre. J'étais très heureux de pouvoir vous rencontrer. Merci pour ce que vous avez dit. Merci vous aussi. C'est effectivement un sujet très grand, très important. On pourrait en parler pendant des heures. Donc moi, ce que je vous invite, simplement, en tant que Français qui travaille sur ces sujets depuis longtemps, les pays d'Europe centrale sont considérés depuis Strasbourg comme des élèves. Et nous, la France, on accepte la Convention européenne des droits de l'homme et la Cour uniquement parce que ça nous permet de justifier de vous l'imposer. Parce que nous, on croit que de toute façon, on n'a rien à nous reprocher, mais on participe au système pour que les autres pays d'Europe centrale aussi y participent. Et c'est un moyen d'étendre notre modèle juridique, judiciaire, culturel, social au reste de l'Europe. Ça, c'est une réalité qui est parfaitement assumée. C'est un instrument d'éducation, de transformation de l'Europe centrale, du reste de l'Europe, sur le modèle occidental et en particulier le modèle de l'Europe d'Occident du Nord, les pays nordiques.
Ensuite, sur les questions de l'Union européenne, c'est différent. Ce que je dirais, c'est aujourd'hui, la priorité, je pense que c'est pour votre pays, pour vos pays, de survivre, de continuer à exister. Nous, en France, la question de l'existence durable de notre pays, de notre peuple, est en question. Elle n'est pas certaine. Moi, je ne sais pas comment vont vivre mes enfants. J'ai 2 filles. Je ne sais pas comment elles vont pouvoir aller dans la rue librement, sans peur. Je ne sais pas comment sera la France dans 30 ans, parce que la France est en train d'être détruite, à la fois par l'individualisme qui fait qu'on casse les structures familiales, les structures régionales, on casse le peuple, et l'immigration. Les 2 ensemble détruisent le pays. Et aujourd'hui, dans la rue, on ne se sent plus faire partie d'un peuple. On se sent isolé et vulnérable. Ce qui n'est pas le cas quand je me promène dans vos rues. Et donc, protéger votre pays, les 10 prochaines années sont très importantes. Peut-être que dans 10 ans, il n'y aura plus d'Union européenne, mais alors défendez-vous pour que dans 10 ans, il y ait encore la Hongrie. Voilà. Merci beaucoup. Je voulais juste rapidement remercier également toutes les personnes derrière, dans les coulisses, qui ont rendu ça possible. Donc l'équipe internationale, Lila notamment, les traducteurs. Merci beaucoup. Une très très bonne traduction en français, en tout cas, c'était excellent. Et merci surtout à vous, Grégor, d'être venu jusqu'ici, de nous avoir parlé aussi bien, aussi franchement, avec la tête et aussi un peu avec le cœur de tous ces sujets-là. Donc merci énormément à tout le monde, également à la Biogokert, MCC. Merci. Monsieur Trocani, Monsieur Kovács, merci d'être avec nous. Az esemény zárásaként szeretnénk megköszönni Pöppenk igazgató úrnak, hogy elutazott hozzánk Budapestre, és személyes jelenlétével megtisztelte a könyv magyar bemutatóját. Vendégeinknek, hogy csatlakoztak ehhez a gondolatébresztő kerekasztal beszélgetéshez, és önöknek, hogy eljöttek rendezvényünkre. Amennyiben idejük engedi, a továbbiakban várjuk Önöket állófogadásunkon, és lehetőség nyílik a könyv dedikáltatására is. Köszönjük megtisztelő figyelmüket!